Rámvárban vagyunk, ez a Duna mellett található. Azért vagyunk itt ma este, mert éjfél után életbe lép a hal ívása véget, az állóhálók és egyéb halászati eszközök használata. A Vajdaság-erdélyi Közvállalatnak a halőr szolgálata ma rendkívüli ellenőrzést hajt végre. Ez a tilalom április 1-től május 31-ig tart. Mind a 23 halőr jelen lesz ma, akik a Vajdaság-erdélyi Közvállalat keretein belül dolgoznak. 11 csónakot használunk, 2 siklós hajót, úgynevezett glisszert, és Szerbiában először került regisztrálásra az úgynevezett mocsárjáró airboat, ahogy másképp nevezik. Ezt az Interreg IPA határon átnyúló program, Magyarország-Szerbia határon átnyúló program keretein belül vásároltuk meg az Európai Unió támogatásával. Ez a mocsárjáró elsősorban megkönnyíti az nehezen elérhető zátonyos területek megközelítését, valamint több mint 100 km/órával tud haladni, ezért akik esetleg menekülni próbálnak, könnyebben utolérjük őket, és ez attraktív kinézetével föltűnést keltünk azok között, akik illegálisan próbálnak halászattal foglalkozni.